Na, sziasztok, ez egy Minecraftos videó, Survival. Itt van velem újra Norbi. Nem köszönöm, jó? Semmi probléma. Mit csinálom velem? Azt mondom, hogy már mégiscsak a sziasztok. Csak hát, fáj a torka. Na, hát igaz, elkezdtünk már régótabba. Vagy régótabb, egy... Jó van. Régótabb ezen játszani, ugye? Csak hát Norbi nem akart, hogy újat kezdjünk, és ezért úgy döntöttünk, akkor marad ez. Jó. Mondjuk ezt építsünk. Jó, akkor volt Norbinak felmerült az agyacskájába, hogy építsünk egy olyat, jaj, laggol, jó, oké. Felmerült neki, hogy építsünk egy olyat, hogy házakat, ki van fullozva meg ilyenek, és csak úgy építsünk. Hát, oké, jó, ugye, akkor nem gondoltuk, hogy virizzünk, mi minden, ide. Aztán, akkor most csináljuk azt. Ebben nincs, ja, ebben van. Olyan el is mentem fátrázni. Van fánk, te! Mennyi? Háromszor, 4, 6, 8, 10, 11, meg még 40. Azt gondolom elég lesz, nem? Ebből látod falambok, egy kaja, ruha, ez most csak olyan van benne, és mindenféle ilyesmi. Elfogadom. Ugye ebben van üveg, jó, ami alig van, fegyverek, semmi, fa, ércek, meg úgy a virágok. Learadtad amúgy itt, vagy veteményest? Veteményes. De jó, ez csak egy napig. Ja, gondolom learadtad, nem? Jó. Ő becsukja előtte. Szia. Na. Arany. Sült csirke. Most jó is jön nekem. A kurva szárat. Te most mit csinálsz? Nem vagy te Batman. Van egy diánk. Sokra nem megyünk vele. Ja de, én most sokra megyek vele. Most ezeket miért ide rakom? Azokat ide küldöm. Ja, igaz, mindegy. Érzékenységem várja videóbeállítások. Nem tudom. Na, Menjünk építsünk. el van basszva, várjál. Először kellene homokot, hogy valami, addig süljön a ruha. Süljön. Süljön. Ebből láthatjuk. Homokot, de gyere Szép jó. Azért várja, csinálok egy ásót. Azt... Mi? Én is azt csinálok. Meg vagy... Úgyis. Most minek kell nekem? Kicsit fura, mert laggolok. Ja. Csak azért, hogy nem menjenek be a zombik. A Norbinak el a kis stégje. Itt szokott maga egyedül lenni. Meg néha vele megyek, hogy ne legyen egyedül. Na, hol vagy? Bejárat. Hogyan itt? Ott, hogy látlak, ott a neved. Jó, mindegy. Amúgy jó helyre építünk, mert ott a házunk, ugye dzsungelben is vagyunk, meg itt a homok. Hogyha kell jó lag. Mennyi homok van nálad?
Nem tudja. Ja, hogy én hiába vágom ki, és próbálom felszállni, de nem volt helyem, tiszta egész. Egyre jobb. Ez mi volt? Nem tudom. Creeper robban gondolom. Figyelj, szerintem feléd van. A baltával, nem? Agyon csapod izével, lapáttal. Az már hallom, hogy izé. Veri a zombikat. Szerek 60, 2x60, 3x64-et, az kantakulás. Csinálok több izét. Kemencét, jó? Mert, hogyha már több... Mennyi? Amúgy 2x64 homok elég, ami nálad van, vagy mennyi van nálad? Én még szerek nem tudom mennyit, 30, nem 20, nem tudom, 20. Még 20. Egyet szerek, azt egy cső. Milyen szép havasott a táj. Ki? Már miért? Mit? Nem kell már több homok, szerintem. Norbi, támadás. Anyán, és ilyenkor laggolok amúgy be. Norbi felében nekem, nem szól. Jó, zombiknál laggolok amúgy. Az anyádat. Ja. Bajtom érzékeny. Jú, egy meg nagyon érzékeny zegérgeci. Visszaállítom. Így az jönnek a csontvázak. Az alpárat. Haj már meg, bazd. Ezek tele van itt, öcsém. Jó, általában a sivatagban sok szokott lenni. Apárat debült el, hülye cigány. Menj már el anyádba! Jó, áss le oda, jó, meghaltál. Ott egy creeper. Hát szávasz, buzi. Nem otthon vagyok ám. De mögötted vannak, úgyhogy vigyázz, menjél, segít. Takarodj a nyárba. Ott vannak még ami. Nem tudod felvenni őket? Nem szedtem föl. Egyszer 64 van nálam. Legalábbis annyit adta. De mi van, nagyon várjunk? Ketten vagyunk ám ellened. Na, per hom. Na, TP.